srácok, most egészen a hónap végéig lehettek a friendem, benne lehettek a videómba. Na, annyi a lényeg, hogy meg kell írnatok itt a profilképetek alatt a hashtag valami ott van, na azt. Mondjuk nekem a hashtag GLVLQGUP8, na azt írjátok le, és 5 darab ember kommentelő fog kiválasztani. És annak friendet fogok sorsolni, úgyhogy lehetek ezzel a friendem, játszhatunk együtt, videóban lehettek, úgyhogy ennyi.